Na, szép jó napot kívánok! Hát szép időnk van, csak egy kicsit hideg. Na, mondhatok nektek valamit, hogy hogyan indult a hetem. No, hát lent a Sziget-Miklósi telkemnek partvédelmet kell építeni, és szereztem egy tonnányi, nagyon sok ilyen bontott hulladék, fűtéscső, meg ilyen minden szarok, és hát ezekből kellett ledarabolni az ilyen hajlatokat, az egyeneseket kiválogatni. Még itt van egy kevés, de ezzel már nem foglalkozok, majd később. Egyelőre bőséggel elég az, ami lett belőle, amiket megcsináltam. Úgyhogy az a hétfő esti program volt ezeket mind kiválogatni, meg ledarabolni. Tehát ledaraboltam róluk ezeket a mindenféle ilyen kanyargós, csapos szarokat, és lett belőle 32 darab, hát 3,5 méteresre vágtam a vékonyabbakat, és ahogy vastagodtak fölfelé, úgy lett belőlük 4,5 méter hosszúak. Úgyhogy ez már a 16 méter hosszú vízpartra elég lesz. Úgyhogy gyakorlatilag ezt csináltam, tegnap este daraboltam őket széjjel, ma meg egész nap gyakorlatilag ezeket hegezgettem össze. Hát gyakorlatilag az embernek a térde, dereka, minden, hát mutatom, hogy milyen állás voltam én fél napon keresztül. Hát kérem, így állt ez a történet. Na, most gyorsan, amúgy Sándor József Benedek, mi a fasz van veletek? Mert már megint meleg, fűteni kell ebbe a kurva műhelyben, mert hideg van. Na, úgyhogy piros csíkra most jön rá az arany, gyorsan megcsinálom, aztán ezt is elviszik végül, csinálom a következő projekteket, úgyhogy ennyi. Na, elkészült a teljes csíkozás, úgyhogy ilyen összetöröm magam. Még nem száradt meg teljesen, úgyhogy még kell vele várni egy picikét, úgyhogy most még ő így szárad magának. Az is nem törlöm le róla a port, mert majd mikroszálassal át fogom törölni,
de most még ugye a csík festék miatt nem törlöm meg, úgyhogy most el kell nézni, hogy poros. Úgyhogy na, elkészült, úgyhogy ez is megvan. Igaz, hogy ezt tegnap akartam, de hát nem úgy jött össze a történés, úgyhogy, de nem baj, megvan, úgyhogy gyakorlatilag 2 ízes csíkozása megvan. Majd csinálok róla még egy kis képet, kis videót az egészről, mert ugye ennek le van többi része is fényezve, és akkor az egészet együtt le fogom fényképezni, meg fogok róla videót csinálni, úgyhogy ennyi. Na, hát értelemszerűen ugye aranyfestékkel, zománc aranyfestékkel dolgoztam. A MAC 00-ás ecsetével, most per pillanat ezzel húztam az aranyat, úgyhogy ennyi. Úgyhogy ez van. Most előkészítek ebből, és aztán már ennyi lesz, úgyhogy most már lassan 8 óra van, hát hulla fáradt vagyok, azt gondolom mára már megszolgáltam a mai napot, úgyhogy na még ezt begittelem, aztán már ennyi lesz. Hát ez is megvan, be vannak durvázva, és hogy hát az első vastag réteg fönn van rajta, úgyhogy mára ennyi volt a történet. Én már kellően hulla vagyok, úgyhogy jó éjszakát!